A Haumea a naptól számított 14. legjelentősebb égitest a rangsorban. A külső naprendszer száguldó és rendkívül kaotikus birodalmának furalakója, melyet 2004-ben fedeztek fel a fagyos Trans-Neptun zónában barangolva. Így lett a harmadik olyan világ, amit a Kuiperöv jégóriásai között megláttunk. Méreteit tekintve a Haumea a Kuiperöv egyik legkülönlegesebb égiteste, hiszen a legszélesebb tengelye mentén az átmérője alig 2300 km. Így a Földhöz képest csupán egy sebesen pörgő, elnyújtott tojásnak felelne meg, melyet a hatalmas centrifugális erő formált ilyen végletesen fura alakra. Szerkezetét tekintve átmenetet képez a sziklás magok és a fagyos világok között. Mivel külső, szinte teljesen tiszta kristályos vízégből álló kérge alatt köpeny húzódik, míg a legbelső magját a bolygónkhoz hasonló sűrű, nehéz kőzetek alkotják, amik a törpebolygó teljes tömegének csaknem 80%-át teszik ki. Felszíne változatos és sötétebb tónusokkal sűrűn szabdalt a fagyott takaró alatt. Ám a sötétségből vakítóan világító, fehéren fénylő régiók emelkednek ki a mélyből. Mivel a felszínét borító tiszta jég és egy rejtélyes vörös folt ragyog a fényben. Mintha csak egy hatalmas, csillogó drágakő úszna a világűr sötét tengerében. Ebben a távoli világban nincsenek a földi időjáráshoz hasonló heves viharok. De a ritka gázokból és mikroszkopikus porszemcsékből álló felhők jelen vannak, melyek időnként lágy, szinte láthatatlan fátyolként burkolják be a fagyos tájat, miközben a nap halvány sugarai lassan elpárologtatják a fagyott anyagokat. A törpebolygó belső aktivitása a mai napig komoly meglepetés a kutatók számára. Ugyanis a fagyott kéreg alatt egykor kiterjedt, árapályfűtött zóna hullámozhatott, ami képes a gyors forgás centrifugális erejével anyagot préselni a felszínre, folyamatosan megújítva ezzel a külső jégtakaró csillogó, tiszta szerkezetét. A gázóriásokkal ellentétben a Haumea nem óriási gyűrűrendszerrel rendelkezik, ám 2 holdjával és egy 70 km széles fagyott porszemcsegyűrűvel kering. Így a csillagászok előtt az egyetlen ismert gyűrűs törpebolygóként tündököl, miközben kísérőivel együtt egy bonyolult gravitációs balettet mutat be. A külső bolygókkal ellentétben a Haumeát egyetlen földi űreszköz sem látogatta meg. A teleszkópok és űrtávcsövek mindössze a hatalmas távolból vizsgálták a tulajdonságait. Így ez lett a legtávolabbi törpebolygó, melyet emberi szonda még sosem látott közelről. És titkai még hosszú évtizedekig rejtve maradnak a kíváncsi szemek elől. A felszínéből kiemelkedő sötét-vöröses folt a világűr egyik legfőbb rejtélye. Mivel nem tektonikus lemezek gyűrődésével, hanem egy ősi ütközéssel született meg, amely megváltoztatta a felszín kémiai összetételét, sötét ásványokkal tarkítva azt, miközben az ütközés ereje leszakította a törpebolygó korábbi jégtakaróját. A törpebolygó tengelyforgása rendkívül gyors. Alig 4 óra egy teljes nap. Miközben az égitest 283 földi év alatt kerüli meg a napot. És elnyújtott pályája során időnként közelebb merészkedik a belső zónákhoz, hogy aztán újra visszatérjen a Kuiperöv fagyos és sötét messzeségébe.